Hát szép napot kívánok, Zon vagyok, és ma agrosámánozni fogunk a létrán. Ennek a paklinak kétféle verziója van most a deckemben. Az egyik kontroll ellen, a másik agro ellen alapvetően. Szerintem én az Azuldréket visszadobnám. Nálam van a coin, úgyhogy elvileg az Argent Squire, Feral Spirit dolog az játszhat. A Maelstrom portálnak főleg. Úgyhogy ez most egy érdekes matchup lesz így. Nem tudom egyébként, hogy mire számítsak. Én korábban komolyabban a Totem Shamanommal játszottam. Az hozott ilyen erős 56%-ost arányt, viszont ebben a hónapban még abszolút nem játszottam vele. Hát igen, Flame Rated Faceless-en van. Egyébként rájöttem, hogy gyakorlatilag erre jó ám. A Maelstrom portálban most a kontrollálom vagyok, akkor csak egy darab van benne, azt nem jó kijátszani. Őt viszont nem tudod leszedni. Viszont én ezt kijátszom most így. Hunternek nincs rossz szó, ugye, hogyha nincs lent egy beastje. Úgyhogy módszeresen fogjuk kiirtani a beasteket. Egy rossz van ebben most, hogy a Feral Spiritet nem tudom kijátszani. Ó, de szar. Ez így nagyon rossz. Viszont, most Lightning Bolt-oljak, de inkább Maelstrom portálozok. Ezzel kapok egy lényt. Amivel semmit nem érek, de így megmentettem a Totem Golememet. Azt hiszem ez most egy egészen jó kör volt így. Jó Juggler. Oké. Most ezzel tudunk trédelni, ha akarunk éppen. Quickshot, köszi. Akkor nem tudunk trédelni. Lightning Boltot használjam erre? Elvileg ez így megy, csak akkor a következő köröm gyakorlatilag nem lesz. Ötödik körre mit tud játszani? A Tigrist például, vagy ő is az Uldrake-et. Béka. Hát jó, akkor békázzál. Jó kill command. Remek. Oké. Okay. És a Tuskartot, amiket nem tudom kijátszani. Szégyenom, hogy gyalázott. Szedjem el a békát. Előbb ütök ezzel, és leszedem a békát. Tökéletes. Mert ugye, ha kimarad a béka, akkor akár handmasterezheti, újabb kill commandot használt, amit egyébként nem fog. És ezt elpasszolja. Na? Jó. Én viszont Tuskar. A Doomhammerrel még kivárok. És ugye a Think From Below-val így most egész olcsón ki tudom rakni. És lapom is lesz. Úgyhogy ez így szerintem az egyik legjobb dolog, ami történhetett. És következő kör, Tunnel Truck Doomhammer. Már csak a Rockbiterből kéne még egyet felhúzni, és hát egy szavam nem lenne. De akkor miért nem a Think From Below-t? Miért nem a Think From Below-t? Szerintem ez misplay volt. Hát mert különben nincs értelme a dolognak. Na jó, mindegy. Tunnel Trog. Doomhammer. És... Hát, én adnék neki. Így. Hát és toljunk már arcra egy keveset. Na hát... és hiába jön most a adott esetben a Call of the Wild, ezzel semmit nem fog érni. Mert a Huffer elkenődik a Think From Below-n, és kész. Igen. Jó, és ennyi. És ettől még... Ne, ez mondjuk így nekem nem jó. Ez viszont most nekem nem jó. Az Uldrake Lava Burst az úgy nem megy ki, mi? Nem hát. Viszont ez így igen. Ó, bocsánat. És megnyertük, ugye?
És az első agrosámán győzelmem. Remek volt. Ez így szép volt. Wow. És aranyat is farmoltunk vele. Csodálatos. Na hát akkor szerintem tolhatjuk is tovább. Ennek örömére. Szóval úgy gondolom, hogy egy kicsit szerencsém volt, mert ő misplayelt egyet a kill commanddal. Nem tudom, hogy miért a tuszkártot, amiket nyírtak, ennek semmi értelme nem volt. Ja, ez azt hiszem nem lesz ilyen nagyon szerencsés. Aztán majd meglátjuk. Team von Blood, biztos, hogy visszadobom. Na most ugye, és arany. Fú, basszus. És még a lapok is szarok. Hát, na nézzük, mit top deckelünk. És más az ára játszik, tehát Control Warrior. Hát ez igazán remek. És kirakom őt. Fel fogja csapni a Coin Fiery Vorex-es lecsapja. Körülbelül erre számítok. És nem. Jó, akkor így is jó. Hero Power? Vagy végig agresszívabbra a stílus, mert soha nem jutunk. És most? Fiery Vorex? Oh. Acolyte of Pain. Remek. Most Lava Burst-tel tolja kebe neki. Hát... De akkor meg megy inkább arcra, nem? Na jó. Tanelt Rog Hero Power. Jó. És ez egyébként ez nekem a legrosszabb, mert ezek Light of Pain így nem sérül. Viszont hogyha van Gaulja, akkor megszívtuk. Nincs Gaulja. És nem is húzott ebből lapot. Jó. Jó, most akkor azt csinálom, hogy én ezt betolom. Oda. Rockbiter-t nem rakom fel. Még véletlenül sem, mert az a Doomhammer-rel nekem az egy tízest jelent, ugye? És ezt így eldobjuk. Következő körül ugye nem tudom a Lava Burst miatt ezt most kijátszani. Oké, okay, és execute. Shield Slam. Nem rossz. Jó. Hát akkor viszont Totem Golem. Most a Rockbitert nem. Rockbitert nem szabad kijátszani. Következő körül viszont a Thing From Below-t ki tudom rakni. Utána pedig Doomhammer, Rockbiter is nyertünk. Ha ez így sikerül. Nem tudom, mi a francra vár egyébként 5. körben. Mert hogy nyilván tudok neki 7-et ütni. Ha felrakom magamra a Rockbitert, akkor 10-et. Hát, hogy így nem tudom, hogy mire várunk még. Oké, okay, egy overloadom lesz. Hát mondjuk legrosszabb esetben felrakom a Doomhammert, az üt 4-et. Amik lent van 2, az ugye 7, az a bőven letálban vagyunk. Valószínűleg szar a leosztása egyébként, mert hogy egy Gaulja kéne, hogy legyen. Vagy White Pyromancer, vagy ilyesmi. Igen. Execute. Shield Slam. Jó. Na most. Mit csináljak? Én kiraknám szívem szerint a Thing From Below-t. És várni kell itt a következő körre. Mert nem tudom még kivégezni, tehát hogy ugye 13-ban van, azzal én kevés vagyok. Úgyhogy ez így mindenképpen kell. Jó, és következő kör Doomhammer Rockbiter, azzal 10-et tudok beütni, meg ami lent van, az még sok. Oké, ezzel semmit nem érsz. És nem taunt, nyertünk. Tehát, hogy 1, 2. És gondoltam, hogy feladja.
Mondjuk ilyen könnyű győzelmem nem volt még Control Variol ellen, úgyhogy neki valami nagyon-nagyon szar leosztása lehetett. De ez viszont tök jó ez a... Tetszik ez az agrosámon az a helyzet. Jó. Eddig 100%-os mondhatnám. Egy kis... De egyébként valamilyen nem számol nekem a kis statisztikai akármim. Na jó, mindegy. Viszont egyet kéne még nyerni. Ezt azért próbáljuk már még meg. Én meg majd megnézem, hogy a... hogy ez a remek spreadsheet, ez miért nem akarja úgy a dolgokat, ahogy én szeretném. Aha. Ez mondjuk nem lesz jó. Jó kis mirror match. Oké. Nem jó. Ezt semmiképpen nem kérem, és szerintem ez sem. És lehet, hogy Yeting from below sem. Rockbiter visszajött, Agent Squire visszajött. Jó. Agent Squire, Totem Golem és Rockbiter. Tud-e kirakni kezdőkézből a tanált robot? Ha tud, akkor viszont Rockbiter is leszedem. Spirit Close. Jó. Jó. Tényleg a Spirit Close még szembe sem jött velem, pedig azért kellene. Kérdés, hogy ez vajon a Shamannek a midrange vagy az agro verziója a Spirit Close-ból, meg a, ebből eddig ezt nem tudom megmondani. Én ezt lekapnám. Ez eddig még nem derül ki. Jó. Lightning volt. Ez agró lesz. Úgy gondolom. Oké. Na most akkor én is játszom el ezt, hogy lecsapom és... De mondjuk akkor hárommal már lava burst-ölhetek is. Igazából teljesen mindegy. Hogy csináljam? Na jó, Coin Hero Power, nem tudok jobbat. És ha még kint lenne a Spirit Close-om, akkor még értem is lett volna ennek a dolognak, hogy felhúznám, vagy valami, de következő körben is overloadolni fogok, tehát nem tudom kijátszani az Azul Drake-et, Lava Burst-ot, nincs mire kijátszani, tehát tudok ütni arcba egyet. Ha Rockbiter-t felraknám magamra, akkor 3-4-et. Jó, viszont innét meg indokolt lesz, hogy leszedjem. Mert nem hagyhatom neki, hogy húzzon. Hát, hogy a, az ő kis win condition-jét azt így muszáj lesz. Igen. Hát viszont következő körben az Azure Drake, aztán a többit meg majd meglátjuk, hogy mit húz. Szép. Ez viszont jó kombónak. Ez nekem nem jött ki itt a kezembe. Maelstrom Portál 2-t tudok ütni. Az ég egyet a világon semmit nem jelent, egyiket se szedi le. Ha kirakom az Azul Sárkányt, akkor az még plusz egy. Wow. No. Az Azul Sárkány nem szedik le, akkor le tudom szedni a teljes bordot. De szerintem azért annál több esze van. Nyilván. Ezt ő is tudja, hogy nálam, nekem is mi van a kezemben. Jó. Na. Akkor viszont a sorrend az az, hogy... Aha. Kirakok egy Spirit Cloud. Mindenek előtt.
Maelstrom portát. Ügyesen. És fel a szkéteket. Na, és akkor így gyerekek lehet trédelni, ha akartok. Ti így belehaltok, az enyém még meg elvileg nem. Aztán Tunnelt Rock-gal ugye lehet trédelni is akár. Ó, és most jön az ő Maelstrom portálja. Nem, Flame Tongue. Kell csak ettől még a trade úgy nyújt trade. Remek. Oké. Soha jobbkor a Blood Mage egyébként. Tehát egy oda. Pedig oda. És következő körben majd maximum a totemet leszedjük. Szerintem ez így, ezt így kellett. Mert hogyha leszedem... Áú. Majdnem jó. Hát jó. Az aljas tükörmeccs. Na, most nyilván az van, két Feral Spiritet lekapkodja. És én még nagyon szépen overloadolva vagyok a következő körre. Most csak fegyver van. Hát, hogy kivarrakva a Spirit Close-om, és nem duszkál. Vagy nem, Malatai, asszus, a legjobbat. Tehát, hogy... Ez igazán remek. Egyet leszed. Kettőt leszed. Jó. Jó. Hát nekem valahogy nem jöttek össze a kombók, mint ahogy neki. Most kirakom a faceless-t, akkor mi a franc történik? Tehát abba trédelni biztos, hogy nem fog. Én hiába ütök egyet. Most, hogyha felrakom a... Nem tudom. Komolyan nem tudom. Ebben a mirrorba. Ezt itt elbuktam. Konkrétan ez van. Lapelőnye is van. Hatalmas bordelőnye van. Nem tudok mit csinálni. Mert felrakom a Doomhammer-t, akkor mit csinálok? A Thing From Below-t úgy tudom leszedni, hogy sérülök arcra 10-et. Ami meg azt jelenti, hogy következő körben Fire Elementar Tuskert totemikkel leszed, és akkor vége van. Így ugye mindenképpen le kell ütnie valamivel a Tauntot, ami valószínűleg Tuskert lesz, és akkor tud ütni arcba 11-et. Persze van hexe, tehát hogy miért ne lenne, nekem meg ugye a környéken nincs. Pedig van a paklimba. És lapelőnye is van, és minden basszus. Na jó, és akkor ezt itt lehet feladni a francba. Na jó, hát ez nem jött össze. Na jó, toljunk még egyet. Hogy azért megnézzük, hogy hát ha mással, vagy próbáljuk meg az agro verziót. Mármint az agro elleni verziót, nem tudom mennyi esélyem lesz rá, majd meglátjuk. Na hát azt hiszem, ez így rossz. Na mindegy. Jó. Hm.
Well played. Jaj, nem kell már most arcoskodni komolyan. Ah, tehát mire felrógozunk? Rendben. Kíváncsi vagyok, milyen lapot lop tőlem. Ó. Azt hiszi, hogy Spirit Claws-ra készülök, de aranyos, pedig nincs a közemben. Az igen rossz. Azért nem jártam rosszul, kimondottam. Manatide. Aj, de jó. De így legalább meggyógyul a kis szerencsétlen. Jó, hát következő körben... Na, előbb várjuk meg, hogy mit rak. Mert most sok ötletem igazából nincs. Think from below-t még nem tudom kirakni, Tanátorognak egyedül semmi értelme. Mondjuk, ha valami overload-os történetet sikerülne top deckelni, annak örülnék. Az ellenfelünk pedig eközben veret, legalábbis így hívja magát. So many options. Shadow Strike. És ez most... Na mindegy. Jó, hát pakolunk egy kicsit. Tehát ezt így. Ezt így. Nem rakom ki teljesen a dolgokat, és még húzok egy ilyet. Remélem taunt. És taunt. Nem tudom, nem, miért kell neki well played-elni. Na gyere, bánsz. Tom Pillager. Az egyik legjobb, amit húzhatott szerintem. Tom Pillager-t nyilván le tudom kapni. Nekem nem nagyon árt, viszont Barnes nagyon le kéne szedni. Na most ugye Barnesnak 4 HP-ja van. Ez abúzív. Abúzív lesz a mi emberünk. Tanátrogokat nem akartam beáldozni. Hát... Fejezd már be! Na, tudod mi? Akkor most nyomkodhatod a hülyeségedet. Wow! És idéz neki egy totemet. És visszaad egy... Ne már! Mi ez? Mi a gyík ez, komolyan, gyerekek? Na jó. Doomhammer? Hát Doomhammer, hát. Mondjuk rossz volt a során, mert a tanátrogot ki kellett volna raknom. De így meg tányom. Ilyet, hogy Wicked Witch Doctort lop tőlem, és abból lesz 2 healing totemje. Köszi. SI7 Agents. Remek. Oké. Na hát... Maelstrom portállal az ég egy ott a világon semmit nem érek. Úgyhogy most Think From Below. És így szerintem ez a jó megoldás, és arc. Jó, következő körben viszont az Azure Drake Maelstrom portál. És hát legalább azt a szemetet leszedi onnét. Nem mit raksz ki ellenem már megint? Eviszerét. Remek. És a Tom Pillager-rel. Nem rossz.
This guy's tough. Yes, I saw him out. Jó. Na, hát akkor viszont. Nekem ennyit megér. Jó. Sajnálatos, hogy a Spirit Claw-t ugye nem tudom most használni, de hát még kettőt tudok vele ütni. A 9 honáért mit lesz? Maligosz. Wow. Anyám. Ez nagyon csúnya így. Hát ez így rohadt csúnya volt, komolyan. És Maligosz nem tudom leszedni? Hát ebbe az a legaljasabb. Jó, egy jó tuszkár. Jó. Egy totem. Jó. Spirit Claw-t nincs értelme kitenni spell damage nélkül, ugye. Thank you. Igen. Oh. Szép. És nem tudom leszedni Maligoszt. És nem tudom leszedni Maligoszt. Jó. Viszont ennek így van értelme. Spell damage-et kérek, és akkor kirakom a... Nem. Jó. Ez 7 arcba. Maligoszt nem tudom vele leszedni. Van Cleef-et sem. Mondjuk ő meg csak top deckelni tud. Igazából. Úgyhogy teljesen mindegy. Viszont ha nem szed le mindent, akkor nyertem. Tehát a két Feral Spirit-et nyilván leszedi. Na mit csinálsz vele? De ez kevés. Ne már! Azt a top decket! Hogy rohadj meg? És az ilyeneket kellene fölvenni chatre, és megírni neki, hogy a mákos anyádat azt. Itt csak annyi a különbség a két pakli verzió között, hogy az egyik kontrollára van, a másik meg... Agro ellen, és nem volt kedvem. És most pont jó lenne valószínűleg. Ó, édes Istenem. Ez így teljes készcsere gyakorlatilag. Nem, ezt meghagyom. Mert azzal mondjuk... Na ez így nagy, nem rossz. Agent Squire, Flimtang. És el is passzolta. Aranyosan. Jó. Jó, hát a peddlert úgy le fogjuk most mindjárt kapni, mint a fene. Most abúzival is le tudom szedni. Hogy csináljam? Kirakom a totem gólemet. Coin. De mondjuk az ott jó, de ez így jó. Oké, és következő körben pedig berakom a Flame Tangot, a Totem Golem és az abuzív közé. Jó, mert nekem nagyon jó. Haha, és így is nagyon jó lenne, de ez így többet ér. Na. És még mindig van abúzívom. És nincs rá válasza. Ez csak jót jelent nekem. Jó. Hát az alfát viszont... Jó. Ez szép volt.
Na jó. Pedig nem is az anti-agro baklimmal játszottam, ez jó. Jó, hát egyelőre az agro paklim alig 66%-kal teljesít. Ugye az azt jelenti, hogy... illetve bocsánat, 60%-kal, tehát 3 győzelem, 2 vereség. Na, toljunk még egyet. Nem szeretnék most már egyébként sokáig játszani ezzel, de ennyit még azért megcsinálok. Hogy legyen egy kicsit kiegyenlítő statisztikám, mondjuk 6 meccs, aztán látjuk. De mondjuk ezt be kéne húzni. Ó, és megint egy Mirror meccs. Oké. Ha én kezdek, akkor az Udrék nem. Spirit Close meg szerintem szintén nem. Ez így jó. Argent Squire első kör, Flame Tank második kör, gondolom én. Ha Tunnelt Rogot rak ki, akkor ugye Flame Tankgal az új zseniális, vagy abuzívval is. Mindkettő jó. De nem az lesz, hanem... Totem Bull. Na jó. Mi a fenét csináljak? Mert ugye ez kettőt ad, ami az égvilágon semmit nem ér. Kirakom az abusive-ot. Na jó. Ez azért jó. Mert így biztos, hogy trédelnie kell. Vagy, hát vagy jön arcba, de igazából teljesen mindegy. És jön arcba. Na, hogy erre számítani lehetett? Jó. No. Ezt kirakom. Akkor az égvilágon semmi értelme nem lesz valójában, mert hogy őt lekapjuk. És őt is. És nekem van még Flame Tangom, aminek örülök nagyon. Vagy valami. Következő körben Blood Mage Hero Power? Hát ez elég hurka lenne, de valószínűleg ez lesz. Persze te meg gondolom kihúzod a legjobb. Jó, nem. Két Feral Spirit a Flame Tanggal. Az nem olyan hülyeség. Inkább ez. Ugye ennek egy hátránya van, hogy következő körben gyakorlatilag semmit nem tudok csinálni, és Lightning Bolt-olja. Igen. Ez így csodás. Na, passzolsz? Trade-el. Nem. Igen. Jó, Maelstrom Portal egyet ér. Nem, ez mondjuk így jó. Nem jó! Elszámoltam. Viszont ezt így betolom arcba. Ha nincs Lightning Boltja, vagy nem használja, akkor igazából mindegy is. Jó. Basszus kulcs! Ez igazán zseniális. Jó, na, hatodik kör. Most próbáljunk egy Flame Tangot. Vagy bizet, Spell Damage-et. Spell Damage. Rohagy meg. De akkor ennek így semmi értelme viszont. Hogy a Blood Mage-et pont el kellett találnia, a Flame Jugglernek az azért hihetetlen. És Doomhammer, ami más lenne. Jó. Jó, Think From Below lesz a játék. Legalább egyet bele kell ütnie, ugye?
vagy... Van, szóval rohadjál meg! Igazán eminens tanuló vagy, hogy neked minden van a kezedben. Na és akkor így Zsoltika begab egy... kellemes hatot, ugye? És még marad neki. De a Maelstrom portál az ég egy ott a világon semmit nem érek komolyan. A flame-vetett faces-ekkel sem, tehát így most... És ezzel az a baj, hogy most kiraktam, semmi nem történt, Secret Keeper izé, és gyakorlatilag nyert. Tehát, hogy... És most megint izé Baby Rage-elhetek meg minden. De hogy basszus, neki az összes kombó összejött a kezébe. Na jó, örülj magadnak. Vidas köcsög, komolyan. Na jó, hát akkor 50%-on marad a paklim, úgy látom. Na jó, nem. Tolunk még egyet vele, de hogy így, ez hihetetlen. Érdekes egyébként, hogy egy csomó Legend player mondta, hogy fú, hogy az agro az mennyire jó létrázáshoz. Hát, most ez alapján... Jó, lehet, hogy én játszom szarul, fogalmam sincs. Lehetséges, nem játszottam még ezzel a paklival túl sokat. El tudom képzelni, hogy én csinálom rosszul. Jó. Ha kirakom most a tanátrogot, leszedje le. Úgyhogy... Ha kirak még egyet, akkor viszont a Abusive Surgeon-t, ezzel játszottam ezt így ki ebben a formában. Ugye Mirror Match-ben az nyer mindig, aki a gyorsabb, nem most. Így viszont nem fog tudni gyorsabb lenni. Jó, hát akkor megcsináljuk megint azt, amit az előbb. És akkor így muszáj trédelni, ha nincs Lightning Bolt-ja. Vagy jön arcba, Rockbiter-ra. És nincs neki, úgyhogy arcba fog jönni. És felgyógyítja. Jó, ez nem hülyeség. Ez így mák. Gyakorlatilag ezt nagyon bemákolta. Nos, akkor viszont én őt lekapom. Viszont kiteszem. És... egy kis overload. Rendben. Következő körben pedig hát a Feral Spiriteket ki tudom rakni, és akkor már van Tauntom is, meg mindenem. Na ugye ez a negyedik kör, egy overloadban vagyok. Jó. Hát és dobhatod is a kört. Na. Na. Van Flame Tangja. Beszarás. Remek. Na, most akkor én is rakjam ki a Flame Tangot, de nem, Feral Spirit a játék. Jó, csak azért is, hogy ezt így akkor le tudom szedni, és ezt is. És igazából ez volt így a jobb szerintem. Oké, következő körben valószínűleg két Flame Tangot muszáj lesz kiraknom. Na, Spirit Close. És megint van egy Flame Tangja. Mákos. Remek. Jó. No. Ez jó lett volna, de most tisztogatni akarok. Így. Még hozzá. Ezt egész jól megúsztam ismét. Következő körre viszont már belefér az, hogy dupla Feral Spirit és a Flame Tang. Maelstrom Portal.
Ja, az annyiból nem jön ki. Jó. És ez itt csodálatos. Innent mondjuk reménykedni tudunk abban, hogy nincs Lightning Stormja. Mondjuk az Azure Drake-kel, és így lesz neki. Dupla stick. Nagyon jó. Jó, pedig azt hittem, ha most húzott volna egy Maelstrom portált, vagy egy Lightning Stormot, akkor nagyon csúnyán megnyer. Jó, ez viszont mondjuk kellett, hogy egy másik sámán ellen is sikerült. Még dupla az Udréket játszott, de mondjuk ez alapján még lehető is szerintem simán ogró. Jó, hát a paklink ismét a szédületes 57%-on áll, vagyis 4-et vesztett, 3-at, 4-et nyert, 3-at vesztett. Játszunk még egyet. Csak így az igazság kedvéért, vagy valami hasonló. Meg azért, hogy esetleg egy szintet lépjünk. Óha. Ilyen kezdőkézzel? Hú! Ez amúgy se jó kezdőkezet még szarabra cserélni. És mindjárt kirakja a Fiery Betet. A Coin Hero Power, nem? És kinzelek. Mákos állat. De komolyan. És nincs harmadik köröm. Na jó, a második kör is az, hogy Hero Power az elég gyenge. Na végre. De ha kirakom, az úgy le fogja szedni, mint a fene, úgyhogy igazából nem éri meg kirakni. És most kéne a Spirit Close. Inkább verjen arcba hattal, de a... hát ez mindent le fog szedni most, igen. Nem teljesen. Jó. Na most ha 4-4-et kirakom, azt nem tudja leszedni. De akkor meg már inkább szélesítünk, és azt mondjuk, hogy ez, meg ez. És most így, ha nagyon akar, akkor még én 6-ot betol. Viszont Doomhammer, akkor ha bemegy arcba, akkor Doomhammer, és letakarítom az összes többiét. Tehát ezzel most én le tudom trédelni az ő cuccait. Vagy az Uldrake-kel húzhatok még egy lapot, de annak semmi tetej nem lesz. Jó, az semmit nem csinál most. Ha. Ó, de jó. Hát és akkor trédelődünk, úgy látom. Leszedi a gólemet, vagy beveri ezt az összeset arcba. Nem. Na jó. Közel. Jó. Na. Akkor viszont a Flame Tangot felrakom, az 3-3. Azzal le tudjuk szedni a kutyát, meg az Abusive Surgeon-t. Az nem olyan rossz. Vagy akkor már a Fire Betet. Hát, hogy ez egy. És akkor ki a veszélyesebb? A Fire Bet, mert rá tud Hound Master-re rakni valamit. Nem rossz. Jó, Flame Tangot nem tudja leszedni.
Valamelyik Agent Squire-t viszont igen. Na, van még egy bója. De jó. Hát ez igazán remek. Nem lehetne, hogy kapok valami AOE-t a paklimból? Tehát komolyan. Valami kontrollapot esetleg. Hát ez nagyon remek. Ha felrakom a... Nem tudok mit csinálni komolyan. Tehát, hogy... Feral Spirit-ek... Taunt-ot kérek. Ez így mondjuk jó. És őt leszedem. És a nagymamát meghagyom így. És nyilvánvaló volt, hogy a Haim innen jön. De abba hiába ütsz bele, attól, attól nem változik át Big Bad Wolf-á. Attól igen, csak attól. Aha. Jó. Hát, akkor viszont ez a játék, azt hiszem. És trédeljünk, de nincs kedvem, mert hogy... Mert az a gond, hogyha trédelek, akkor pont azt tudtam volna csinálni, hogy az Agent Squire-ra leszedem a Big Bad Wolf-ot, és a Feral Spirit-nek a megmaradt részével pedig a... illetve a Klein England medőt, és azzal pedig a Big Bad Wolf-ot, az meg úgy nem jó. Ugye. Okay, és ez egy Explode Trap, nyilván. Jó Deadly, de nem... És a legjobb helyre megy a Deadly Shot, tehát nem hiszem el! Yet? Na jó. Feltételezem egyébként, hogy ez... Explode Trap lesz. És Freezing. Ó, hogy rohadnál meg! Hogy rohadnál háromba, te szemét! Az meg. Nem eszik olyan forrón, hülye gyerek. És persze mindjárt Call of the Wild. Nyilvánvaló volt. Öt. Ó, és még a kis szarok is ott vannak. Jó. Ezért gyűlölök a Call of the Wild-ot. Főleg, hogyha ilyen szar keze van az embernek, mivel semmit nem tud csinálni. Tök értékes lapok vannak benne, csak nem az első hat körben. Ah, ezek late game lapok voltak mind, te jó ég. Ez az agrosámán, ez nagyon szivat engem. És most jön a másik remek meccsapom. Abusive to Skarmian Strong Portal? Hát... Ez így jobb. Nincs szerencsésebb egy fokkal. Nem, mondjuk az előbb ugye a Warrior ellen nyertem, de hát ez... semmit nem jelent. És egy 9-es szintű ember játszik ellenem. Ennyire rossz a matchmaking most? Ennyire nem játszik senki. Ez szerintem jobb játék. Még akkor is, hogyha nem volt a Neatrogom. Vagy legalábbis remélem, hogy ez a jó játék. Na, és most jön a Gaul. Ha? Persze. Egy másik. Szakad már három, komolyan. Na jó. Szerintem ez így volt a legjobb. Mert hogy egy Abusive Surgeon-t leszedett, annyit nekem ért. Szerintem felesleges volt kirakni a Zeraulját, de hát ezt ő tudja. Jó, hát csak ott uszkál. Monotide-ot kérek. Köszönöm. Nagyon üzenbiztosan hozza nekem a Monotide-okat. Oké.
Igen, most nincs rajta shield, tehát nem tud shield szemelni értelmesen, viszont a flame tang az nekem nagyon jó lenne. És jó control warrior. Van nála Alistair Seeker. Oké. Na. Még véletlenül sem ütöm le a kört. Eliznek, hello. Igen. Hogy csináljam? Tunnelt rogot kirakom. Szerintem ennél nem volt jobb köröm. Oké. És következő körben flame-vetődött kirakom. És így gyakorlatilag neki vége lesz szinte. Nem pontosan, mert hogy az még csak 7, az 9. Au. Na bróra nem szentettem. Pedig 5. kör, 5 manás lap. És a legsemmire kellőbb éli túl természetesen. Na, van nálad még egy brawl? Katúnozik? Wow! Wow! Kérlek szépen. Ennyit nekem megér. Attól tartok, hogy meg kell, hogy érjen. Kinek még egy monotide-ot? Nem kapok. Hajaj, ezzel hetet tudok ugye ütni neki. De az... Aha, execute? Nem. Ne már! Ez a Gaul az egyik legundorítóbb dolog, ami a játékban van, komolyan. Még a White Pyromancer se ennyire durva. És van neki 10, hihetetlen. És az meg... Jó. Mondjuk lehet, hogy arcba több értelme lett volna, de nem akarok még egy ilyet, hogy kirakja az Ancient Shield-díjra. Egy execute. Azt a rohadt. Ez hogy mákolta össze? Te szemét. Azt a rohadt életbe. Ezért gyűlöm a Control Warrior-okat. Legalább húzott egy lapot. Jó, hát ez megnyerhetetlen nekem innét. Na az egy-egybe akkor üsd már, légy szíves. Köszi. Még nem tudom, miben reménykedek, tehát abba, hogy felhúzok egy hexet. Gyakorlatilag teljesen esélytelen a játék innen. És megkapta a Golden Monkey-t is. Szép. És akkor megérkezett a Control Warrior late game-e. Nem gondoltam egyébként, hogy van olyan komoly pakli, aki arra játszik.
Ahogy Elise-ből mi a francot kap, Nessa. Örüljél. Édes Istenem. Hát jó. Nem nagyon fogok agrosámánozni, pedig azt tűnt jónak, de hát így... Vagy én vagyok béna, vagy nem jók a matchupok, pedig a controller verziójával játszottam, és sikerült most beszednem ugye egymás után jó pár vereséget. Na jó. Akkor ennyi volt szerintem már a kalandozásunk az agrosámánnal. Szerintem visszamegyek Zúhoz, és azzal fogok létrázni, mert hát... Hát, hogy is mondjam, az agrosámánnal most 50, pont 50%-on állok, tehát pont annyit vesztetem, amennyit nyertem. Na jó, ennyit szerettem volna most, szervusztok!